harc a 4 sráccal. Dinoszaurusszá vált a kék robbanással. Az emberiségért harcolnak a kolosszal. Sárkányok földjét egyszer csak elérik ők. Veszélyes út lesz, támadnak rossz erők. A szuperhősök a harcra már készek, négyen együtt bátrak, merészek. Dino-Bros, mindenki egyért és egy mindenkiért. Dino-Bros, bármit feláldoznak ők a nagy célért. Dino-Bros, együtt indulnak harcba a földért. A világot védik, nem jöhet a pusztulás. A szuperhősök a harcra már készek, mint a 4 dino, bátrak, merészek. Legyőzhetetlen nagy csapat jön, Dino-Bros. Nesseron, a könyörtelen. Tom, nem van rád, hogy így elronts egy töri dolgozatot. Mi történt, kapitány? Hát Bob, mondhatjuk, hogy másút járt az eszem. Még mindig a sárkánykígyókon agyalsz? Nem értem, miért aggódsz annyira. Mert kudarcot vallottunk. Ha a Rockfroze a dzsungelben van, akkor ahogy a sárkányokat ismerem, a kígyók csak a jéghegy csúcsa. Kobrax tábornok, amint te is tudod, elvárom, hogy a sárkánykígyóid most befejezzék azt, amit elkezdtek. Igen, a katonáim alig várják, hogy bevethessék a kígyómérgüket a Dino-Frozok ellen. Uram! Ne okozz csalódást, Kobrax! Semmisítsd meg a Dino-Frozokat, és akkora jutalomban lesz részed, ami meghaladja a fantáziádat. Azt tudjuk, hogy az eredeti Rockfrost a sárkányok és a dinoszauruszok elpusztították, de mi történt ezután? Ha azt tudnánk, az segítene rájönni arra, hogy hol van a többi darab. Az apám kutatása zsákutcába jutott. Amikor az eredeti Rockfrost megsemmisült, a darabjait szétszórta egy mágikus szél. A darabok ismeretlen helyeken kötöttek ki, ahol rendkívül nehéz őket megtalálni. Azután történt valami fontos. Az apám nem jött rá, hogy miért, de a dinoszauruszok és a sárkányok közti béke egy nap megszakadt, és rettenetes háború tört ki. Ha? Figyelem! A játék bekapcsolt! Rendben, akkor rajta. A Dino-Frozok visszamennek! Amikor megtaláltalak, tudtam, hogy minden meg fog változni. Arra születtem, hogy beteljesítsek egy fontos küldetést. Hogy a sárkányokkal meghódítsam a földet. Engedelmeskedned kell nekem. A szent vulkánjaink elképesztő erejét felhasználva meghódítjuk az egész földet. Igen, uram! Igen, uram! A sárkányok faja felsőbbrendűbb faj, és nem szorulunk békére. Arra vagyunk hivatottak, hogy mi legyünk a földkerekség urai. Igen, a legyőzhetetlen sárkányok diadala! Igen, Nesseron! Győzzön Nesseron! Győzzön Nesseron! Neked építettem fel az erődömet, és a segítségeddel sikerült felébresztenem a Rockfroze összes alvódarabját. Az ő erejük felhasználása segít elérni a célomat. Igen! A dinoszauruszok és az emberek immáron az én szolgáim! Befellegzett a Dino-Frozoknak és mindenkinek, aki az utamba áll. Nincs annyi víz a föld tengereiben, amennyi könnyet az én ellenségeim fognak hullatni. De
honnan tudjuk biztosan, hogy a Rockfrost darabja a dzsungelban van? Fogy az időnk, ezt majd később vitassuk meg. De Nem hallottad a kapitány? Fogd be a szád! te csak ne hallgattass el engem hájpacni! Hé, nyugis, rácok! Hát nem értitek? Nesseron épp ezt akarja. Gyerünk! Gyerünk! Most kapd el! Ez az! Rendben, Triceratops, ma te vagy a mester. Ez a John kezd megőríteni. Egyszerűen nem értem. Tom miért nem teszi helyre? Vagy rúgja ki? Rendben, induljunk. Ez a köd nem hiányzott, ugye? Ha? Tom? Hát, akkor fordítsuk az előnyünkre. Emberi alakban a köd miatt a sárkányok nehezebben találnak ránk. John biztos egyetért. Igaz, John? Mi? Ha? Eltűnt. Nem veletek van bajom, csak máshogy képzeljük, hogy merre lehet a Rockfrost. Járjátok a saját utatokat, és én is az enyémet, és győzzön a jobbik, John. Hova lett? Remélem, hogy nem keveredik bajba, mert mostantól egyedül van. Egy ködös dzsungel? Hogy lehet itt bármit megtalálni? Ha? A darab biztos másút van. Meg kell találnom a kivezető utat ebből az idegölő labirintusból. Hát megyek tovább. Ha? Tom, nézd! Mintha kígyóbőr lenne. Csak sokkal nagyobb. Nos, Erik, kijelenthetjük, hogy ez szerencsés fordulat. Ha kígyóbőrt találtunk, akkor tudjuk, hogy a fészkük is közel van. De ez elmegy. Lehet, hogy lefekszik. Mit kéne tennünk, Tom? Nem akar vadászni, ahogy a többiek. Ez őr. Megint a cetlim. Körbe-körbe járok. Ez a dzsungel csak időpocsékolás, ebben biztos vagyok. Lehet, hogy a sárkánykígyó őriz valamit. És hármat találhatsz, hogy mi lehet az. Nem kell hármat. A Rockfrost a sárkányfészekben van. Ez lehet az egyetlen megoldás. Egyet értesz? Sétáltatok a csapdánkba. Most pedig gyertek be szépen a fészkünkbe. Erik, most! Sietnünk kell, Erik, mert a hatás nem tart sokáig.
Ha? Tom! Erik! Ha most alakultak át, akkor bizonyára bajba kerültek. Visszamegyek. Pont amikor már épp kitaláltam volna. Eriket és Tomot megtámadták. Gyorsan ki kell találnom valamit. Miért okátnak ezek tüzet? Különleges támadás, sok hullám. Vigyázz, sárkány! Ketten egy ellen, ez nem fair! Feltűnt, hogy nem tudod mozgatni a szárnyadat. Erik, hallasz engem? Hogy lehetséges ez? Ezt az aktivációs kártyát be se vetettem. Erik, hallasz engem? Moccani se bírok. Erik, ezek a sárkányok új fegyvert vetettek be ellenünk. És még azt mondják, hogy folyton én keveredek bajba, na persze. Mi ez? Oh, ne! Ne! Mi a... Ugyan! Segítség! Valaki! Segítség! Köszönöm, de te ki vagy? Te Tom barátja vagy? Kéra? Rendben, srácok, vissza! Bob mit csinál? Jaj, ne! Különleges támadás, primális morgás! Rendben, talán ez lesz az. Itt most semmi sem. Hat. Gondolkodj! Gondolkodj! A taposó indák völgye teli van csapdákkal. A kezetekbe került darabok új erőket szabadítanak fel, amelyek hatással lehetnek a többi darab működésére. Ez az! A taposó indák völgyén lévő Rockfrost darab kihat a kártyáinkra! Le kell győznöm! Tudod, Kéra, Tom nem is mondta, hogy ennyire csinos vagy. Megérkeztünk. Ez a guanacafa. Igen, a guanacafa. A falumbéliek használják a gyümölcse levét orvosságnak. Igen, tudtommal itt kísértetek vannak, de ti rájöttetek, hogy lehet boldogulni a dzsungelben. Most én mutatok egy trükköt. Talán majd ez.
Rockfrost vihar karhatalom! Igen! Kéra! Mi a helyzet odalenn? Légy óvatos! Ugyan, ez egyszerű, mint leugrani az éjjel-nappaliba. Igen. Hé, valami épület van a dzsungelben. Mi az, Kéra? Mi a baj? A Mákondu veszélyes hely. Kéra, jobb, ha nem mond semmit. Hárman egy ellen. Segíteni kell neki. T-Rex páncél! Bob rájött! Most végetek van, dinofrózok! Te folyton mindent elkiabálsz! Tessék, Kéra. Mennem kell. Köszönöm, üdvözlöm Tomot. Csak egy valamit szeretnék megtudni. Mi az a Mákondu? Miért hihetsz meg annyira, amikor csak szóba kerül ez a név? Amint a miénk lesz az a Rockfrost, ez a bénító hatás el fog múlni. Azt hittem, többé nem látlak titeket. Igazán? Én meg azt, hogy te szívesebben keresed egyedül a Rockfrost. Mi? És rátok hagyjam a mókás részét? Különleges támadás! Óriás karmok! Rendben, 2 megvan, de hova lett a harmadik? Őt hagyd békén! Még egy lépés, és a lány meghal. Akarod még őt életben látni?
veszély elmúlt. Ez a hang! Menj vissza a faluba, és többé ne keveredj bajba, ifjú hölgy. Az a dinoszaurusz, Tom? Erik! Minden rendben, kapitány. Ezúttal is idejében végeztetek. Srácok, még egy kaland, mielőtt hazaindulnánk. Hogy történhetett ez meg? A dinofrózok a karmaitokban voltak. Ez igaz. Kudarcot vallottunk, de még nem teljesen. Sikerült megakadályoznunk, hogy megszerezzék a Rockfrost darabját. Takarodj a szemem elől, egyedül akarok maradni. De uram, még valamit el kell mondanunk. Takarodjatok innen, gyávák! Elismerem, igazatok volt, de most már vigyázzatok. El ne ejtsétek a Rockfrost darabot. Marha vicces. Ja, te nyertél. Mindenütt kerestük, de sehol semmi nyoma. Ugye megmondtam? Lehet, hogy te vagy a hős lovag, aki megmenti a sárkánytól a kisasszonyokat. De ismerd el, igazam volt. Én végigmondtam, hogy a dzsungelben úgysem lesz Rockfrost darab. Rajta pörgetőkő. Ideje hazamenni. Az lehet, hogy sikerült elszökniük, de a tipróliánok földjén elrejtett Rockfrost darabot nem tudták megszerezni. Én vagyok az egyetlen, aki tudja, hogy az eredeti Rockfrost darabjai hol vannak elrejtve. Sajnálom, srácok, sok hűhó volt semmiért. Ne félj, legközelebb majd sikerül, tudom. De mi van, ha sosem találjuk meg a Rockfrost összes darabját? Arra az esetőségre eddig még nem is gondoltunk. Az azt jelenteni, Erik, hogy veszítünk. Érted? De ha a sámán igazat mond, akkor meg kell találnunk az összes darabot, hogy megmentsük a földet. Én tudom, hogy hol van a kő egy darabja. Egy Makondu nevű helyen. Mi a csuda az a Makondu? A Makondu egy templom. Egy ősi templom. Magyar hangok: Barát István, Bogdán Gergő, Császár András, Boldog Gábor, Varga Gábor, Renát Zoltán, Potocsny Andor, Tokai Csaba, Bognár Tamás, Megyeri János. Magyar szöveg: Vince Miklós. Hangmérnök és vágó: Takács György. Gyártásvezető: Lajtai Erzsébet. Szinkronrendező: Zákányi Balázs. A szinkront a TV2 csoport megbízásából a Masterfilm Digital készítette. Produkciós vezető: Bor Gyöngyi. Veszélyes út lesz, támadnak rossz erők. A szuperhősök a harcra már készek, négyen együtt bátrak, merészek. Dinofrost! Mindenki egyért és egy mindenkiért. Dinofrost! Bármi feláldoznak ők a nagy célért. Dinofrost! Együtt indulnak harcba a földért. A világot védik, nem jöhet a pusztulás. A szuperhősök a harcra már készek, mint a négy dino, bátrak, merészek. Legyőzhetetlen nagy csapat jön, Dinofrost!